Jó estét kívánok, ez a 35 perc a Kölcsey Televízió közéleti műsora. Alig van hátra egy fél hónap az évből, ilyenkor érdemes visszatekinteni a mögöttünk hagyott esztendőre. Mit végeztünk el, és milyen feladatok maradtak a jövő évre? Vendégünk ma este Sesták Oszkár, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei önkormányzat elnöke. Jó estét kívánok, elnök úr, köszöntöm Önt. 2021-es esztendő, hát azért mondhatjuk azt, hogy nem volt egyáltalán unalmas, lévén ugye egyébként se, de még tarkította azért ez a bizonyos pandémiás COVID időszak. Már nem feladata az intézmény fenntartás a megyei önkormányzatnak, hanem inkább a település fejlesztés, úgyhogy az iméntiek összefüggésében kérdezném azt, hogy ha visszatekintünk a 2021-es esztendőre, akkor mit találunk? Az önkormányzatok milyen állapotba kerültek? Igen, tehát intézmény fenntartós időszakunkban, mármint a megyei önkormányzatokat illeti, sok esetben úgy jellemezték, hogy egy nagy gamesz. Talán nézők közül még emlékeznek néhányan, hogy mi az, hogy GAMESZ. Ez az önkormányzatoknak az ellátó szervezet, amelyek az intézményeket működtették. Tehát valóban a megyei önkormányzatnak szinte kizárólagosan intézményfenntartó, intézményüzemeltetői feladatai voltak. Most ettől egy nagy önkormányzati átalakítás szinte teljes egészében megszabadította a megyei önkormányzatokat, hiszen az adósságállományunk is nagy részt ezekből a feladatokból adódott, és helyette egy sokkal inkább a területi önkormányzatiság jellegéhez, a választott képviselőtestület mienségéhez igazodó feladatrendszert kapott a megyei önkormányzat, amelyet már hát, több mint 7 éve, talán 8-9 éve gyakorol és belakott, és ez javarészt a területi és településfejlesztés operatív programnak a döntéshozatalából, illetve abban való közreműködésből áll. Ez egy ágazati OP-k mellett lévő területi programja a Európai Uniós forrásoknak, amelyhez persze a magyar állam is jelentős mértékben hozzájárul, illetve bizonyos esetekben az önkormányzatok önereje is hozzájárul ezekhez a fejlesztésekhez, és partnereink, akiknek ezeket a pályázati programokat döntéshozatal útján eljuttatjuk, leginkább önkormányzatok, önkormányzati intézmények, kisebb részben civil szervezetek, illetve egyházi intézmények, egyházak is részesülnek ezekből a támogatási programokból. Ez az elmúlt 7 évben nagyjából durván Nyíregyháza nélkül 100 milliárd forint volt. No, ennél fogva is kérdezem, hogy az önkormányzatok az önök tapasztalatai szerint hogyan érték meg a 2021-es esztendőt gazdaságilag is? Hát a megyei önkormányzat az biztos, hogy mióta ez az önkormányzati átalakítás megvalósult, azok a nyomasztó gondok, hogy eladósodás, intézményfenntartás, miből fizettünk következő hónapban bért a dolgozóinknak, vagy miből veszük meg az ebédet a ellátottjainknak, ilyen problémáink nincsenek. Tehát a feladatainkhoz mérten van a finanszírozás, emelkedett az idők során némileg ez az összeg is, illetve hát pályázati programok révén is tudunk olyan forrásokhoz jutni, amelyek a programok végrehajtását jelentik számunkra. Most éppen a megyei önkormányzat dísztermében van egy identitásfejlesztő programunknak ez egyik eseménye, illetve hát számos településen megjelentünk az elmúlt évben ilyen programokkal, amely ugyancsak a TOP-nak a forrásaiból valósul meg. Tehát ezek is pótlógas források, illetve határmenti együttműködési programoknak is vannak menedzsment költségei is. Ha velünk szerződnek le a települési önkormányzatok, akkor 2,5%-ot kapunk a összpályázati összegből projektmenedzsmentre. Ez a 2,5% azt megelőző időszakban akár 7-8%-ot is elérte, tehát ez egy nagyon méltányos, de a programok végrehajtását segítő eszköz számunkra. Ilyen módon is számos települési önkormányzattal, néhány tucat települési önkormányzattal, talán a százas nagyságrendet is elért az a projektmennyiség. A 853 projektről döntött az elmúlt években, elmúlt 7 éves ciklusban a megyei önkormányzat, tehát abból majd 100-at a megyei önkormányzat is menedzselt le. Beszélni fogunk még erről is, de azért én még arra is kíváncsi lennék, hát koordináló szerepük ugye a megyében lévő önkormányzatokkal kapcsolatban nincsen, de azért úgy nagylából rálátásuk lehet, hogy a 2021-es esztendőt azt hogyan élték meg ezek a megyebeli önkormányzatok. Hát én eladósodásról vagy adósságállományról nem nagyon tudnék beszélni, tehát az tényleg az nagyon kirívó, megkockázatom, szabálytalanság kell, hogy egy önkormányzat mostanában az elmúlt években eladósodjon, hiszen olyan fajta adósságfék van
sokan ezt talán úgy élhették meg, hogy az önkormányzati autonómiát is sérti, tehát nem lehet felelőtlenül eldósodni, de azt gondolom, hogy ez egy felelősség önkormányzati gazdálkodása is inti a kollégákat, tehát kormányhivatal hozzájárulása, előzetes hozzájárulása nélkül hitelt fel, sem lehet felvenni önkormányzatoknak. Tehát ez kiszámíthatóvá tette az önkormányzati gazdálkodást, illetve a topos források is, hogy olyan fejlesztéseket tudnak elindítani, meg Magyar Faluból, TOB-ból, más belügyminisztériumi forrásból, hiszen számos olyan belügyminisztériumi magyar kormányzati pénzből megvalósuló fejlesztés is van, amivel az önkormányzatok, települési önkormányzatok élhetnek. Ezekből a megyei önkormányzatok nem azt mondja, hogy ki vannak zárva, de hát nincsenek intézményeink, ezért konyhafelújításra nyilvánvalóan nem pályázhatunk. Tehát én azt gondolom, hogy szabályozott és kiszámítható a települési önkormányzatok gazdálkodása. Legalábbis sokkal kevesebb panaszt hallok polgármester kollégák részéről, mint az elmúlt időszakban. Azok a segítőrendszerek most is működnek, amelyek valamilyen megmagyarázhatókból, de pótlógas állami forrást igényelnek a normatíván felül, tehát ezekkel a pályázatokkal lehet még most is élni. A megyében ugye sajnos sok a hátrányos helyzetű település, és a helyi adóbevételek sem olyan bőségesek, mint az ország szerencsésebb vagy jobb adottságú vidékein, tehát ezzel változatlanul élhetnek ezzel a települési önkormányzatok is. Nálunk ilyen pályázati lehetőség nincs, tehát a normatíván felül és a már említett pályázati forrásokon felül máshoz az önkormányzat nem juthat, ha csak nem pályázati rendszer segítségével. Ez az, hogy ilyen fék lett beépítve, ez azt is jelenti, hogy ez nem ment a pályázhatóságok rovására? Tehát, hogy a pályázási adottságok azok továbbra is megmaradtak ugye a megyebeli önkormányzatoknál. És itt kapcsolódnak önökbe igazán. Megmaradtak, és a kellő önerő is biztosított ezekhez. Tehát vannak olyan pályázati programok, amelyek az önerőt sem feltételezik települési önkormányzatokhoz, hogy a hátrányosabb helyzetű települések is pályázhassanak. Illetve van egy külön belügyminisztériumi program, a 300 leghátrányosabb helyzetű település megcélzó program, amely a közszolgáltatási programokon túli lehetőséget nyitja meg a települési önkormányzatok, leghátrányosabb települési önkormányzatok előtt, hogy a piaci és a közszolgáltatás közötti munkahelyteremtésben fordít különös figyelmet a kormányzat ezekre az önkormányzatokra. Egyfajta átmeneti foglalkoztatás biztosítva a közfoglalkoztatás és a piaci munkahelyek világa között. Hát azt is el kell mondanom, hogy persze a megye még mindig jelentős közfoglalkoztató, de hát korán sem olyan, mint ezelőtt 4-5 évvel volt, hiszen sok esetben azt tapasztaljuk, a munkahelyi paktumunk révén is, ugye a mi foglalkoztatási programon részt vesz ilyen módon a megyei önkormányzat is, hogy inkább sok esetben munkaerő hiány jellemzi immár a megyét, illetve paradox módon megfelelően képzett munkaerő hiánya sok esetben gátja a további gazdasági fejlődésünknek. Na beszéljünk akkor a támogatási rendszerről. Milyen támogatási rendszerért felelős a megyei önkormányzat? Ez, ahogy mondtam, Nyíregyházán kívül nagyjából 100 milliárd forint volt az elmúlt 7 évben, és a következő 7 évvel is ilyen nagyságrenddel számolhatunk. Ezt ugye úgy hívják az egyik fő támogatási rendszert, hogy területi operatív program. Így van, ennek a rövidítése a TOP. Ami rendszeresen hallhattak már a nézők valószínűleg. Sőt, a következő 7 évben TOP plusz, hogy meg tudjuk különböztetni a még futó programoktól, illetve hát az állampolgárok is meg tudják különböztetni, hogy mi volt a TOP és mi a TOP plusz, nem tudom, 7 év múlva majd TOP plusz, vagy hogyan fogjuk megkülönböztetni, de hát való igaz, most még vannak olyan programok munkahelyi paktumban, identitásban, amelyeket még ebben a 7 évnek a keretéből, még indítunk már olyan programokat, amik a következő 7 évnek a forrás keretéből valósítunk meg. Tehát párhuzamosan fut két néhány pályázat. Néhány évig, igen, akár 2-3 évig párhuzamosan futhat egy topos, illetve egy TOP pluszos pályázat is, az úgynevezett N plusz 2-es szabály szerint, tehát ezeknek a programoknak a végrehajtása az 2 évet még folytatódhat a programok hivatalos lezárása után is. Döntően ezeket települési önkormányzatokkal partnerségben valósítottuk még meg, mint ahogy már mondtam, 853 ilyen döntési programot határozott meg a megyei önkormányzat, és hát még talán annyi
annyit elmondhatok, hogy minden évben minden gazdálkodó szervezetnél önkormányzat nagyon munkás az év utolsó hónapja. Most ez nálunk különösen, mert az előző 7 éves zárások, illetve a következő 7 évnek az indítása is rengeteg munkát ad kollégáimnak, úgyhogy ez most nagyon munkás időszak az a néhány év a megyei önkormányzatnál. És hát érdekes helyzetben vagyunk most is, hiszen évet értékelünk, de nem csak évet, hanem az elmúlt 7 évet is értékeljük. Hát igen, ez így 7 évre is visszatekintés. Ugye az előző költségvetési ciklus, teljes költségvetési ciklus, hát én arra kérném, hogy akkor ugye említette már ezt a számot másodjára is, hogy 853 projekt. Ez a többi megyéhez képest, csak hogy legyen valamilyen összehasonlítási alapunk, hol szerepel? Számszerűsítve nem foglaltuk össze, de összegszerűségben igen. Tehát a program indításakor is azt tudtam elmondani. Az első helyeken? Igen, az első helyeken van, sőt, talán pontosan a második. Összegszerűségében Borsod megye után a második, hiszen Borsod megye nagyobb megye nálunk, és hasonlóan hátrányos helyzetű, hiszen ez a program alapvetően a területi kiegyenlítés szolgálja. Azok az országnak azok a területei is, amelyek történelmi más hátrányok okán nem olyan fejlett infrastruktúrális adottságukkal rendelkeznek, mint az ország de szerencsésebb vagy jobb adottságú területei, ezeket a hátrányokat kompenzálja ez a program. Tehát Borsod megyében összegszerűen másodikok, az egyfőre jutó források tekintetében is másodikok vagyunk, Nógrád megye az első, lehetséges, hogy az egyfőre jutó források tekintetében még inkább rászólultak a területi kiegyenlítésre, paradox módon pedig ugye közelebb van a Budapesthez. Sikerességét tekintve pedig ugye az EU-s pályázatokról beszélünk, akkor az egy dolog, hogy rendelkezésre áll egy bizonyos pénzösszeg, de azt le kell hívni, el kell költeni, fel kell használni. E tekintetben mit lehet mondani? Hát szerintem egy kezemben nem, lehet, hogy egy kezemben nem tudnám megszámolni, de egy tucat alatti lesz azoknak a programoknak a száma, amit különböző okok miatt menedzsment, változott a polgármester, az önkormányzat meggondolta magát, mégsem vágott bele a program megvalósításába, majd aztán ebből a 853-ból nem tud megvalósulni. Egy nagyon fontos intézményes rendelkezése volt a kormánynak, illetve döntése, úgynevezett költségnövekmény intézménynek a bevezetése, mert vannak olyan pályázatok, amik 2017-ben akár már döntési helyzetben voltak, és még most jutnak, vagy az elmúlt évben jutottak a megvalósítás fázisába, és az építőanyagárak örvendetes módon a munkaerő költsége jelentősen megnőtt, tehát ezért folyamatosan az elmúlt 3 évben jelentős olyan döntéseket hozott a megyei önkormányzat, amelyek költségnövekményhez juttatták hozzá projektpartnereket, a kedvezményezetteket. 2021-ben kihívás is volt ugye a megnövekedő, a drasztikusan megnövekedő hát, építőre. Hát 21-ben különösen erről már ugye a közvélemény is tudhat, aki építkezik, vagy él azokkal a kormányzati programokkal, amelyek a lakásfejlújtást, vagy akár új lakásépítését célhozzák meg ugye a fiatal házasok esetében, gyermekvállalás előtt állók esetében, szembesülettek is ezzel a drasztikus, főleg az építőanyagok árát jelentő költségnövekménnyel. De akkor ezért nem kellett projekteket törölni. Nem. Tehát ez van egy kormányrendelet, amely szabályozza ezt. Bizonyos költségkorlátok fölött külön kormányzati engedélyhez is kötöttek ezek a programok, de 15% szinte automatikusan megadja a kormány a megyei önkormányzat előzetes hozzájárulásával ezeket a költségnövekményigényeket. Volt is rá szükség. Volt, így van. Tehát van olyan, hát ő számosságát nem tudnám megmondani, de 50-100 közötti olyan program, amelyhez a megyei önkormányzat hozzájárult költségnövekmény igényel, és ilyen módon tudnak ezek a programok megvalósulni. 15% felett pedig a kormánynak kellett rá. Igen, 15% és 30% között egy szakértői, előzetes szakértői, komoly igazsági szakértői bevonással 30% fölött kellett. Erre is volt példa? 30%, az erre is volt példa, 30% pedig kormányzati döntést igényelt minden esetben. Beszélünk itt pályázatokról, no, de hát azért beszéljünk tényleg a manifest dolgokról, hogy pontosan mi is, mire is pályázhattak az önkormányzatok, mi az, amit fejleszthettek. Hát nagyon számos programot valósítottunk meg, közösségi fejlesztéseket, kerékpárút, belvíz elvezetés, 27 kerékpárút épült, 47 belvíz elvezető csatornát tudtunk megújítani 47 településen, lehet, hogy kevesebb településen, azért városban többet, több projektet is érinthet. Zöld város kialakítása 21 esetben, turisztikai fejlesztések, 56 óvoda építés, illetve a felújítás valósult meg, 51 bölcsőde, ez különösen érdekes, hiszen ennek eredményeképpen elmondhatjuk, a bölcsődei már nem városi intézmény, hanem sok falusias jellegű település is megjelent. Mindez ugye gazdaságfejlesztési célt szolgál, hiszen az édesanyák
előbb munkába is tudnak állni, hogyha a családnak a anyagi szükségleteit indokolják. 18 ipari parki fejlesztést valósítottunk meg. Foglalkoztatási paktumokról ugye beszéltünk, a jövőben is lesz ilyen. Még majd fogunk is. És fogunk is. De 120 energetikai projekt, ez különösen érdekes, ennyi intézmény. Iskolákat ebbe bele sem veszük, hiszen az egy másik operatív programnak a keretéből, energetikai felújítási keretéből újult meg, de ebben benne van a polgármesteri hivatalok, idősek otthona, óvodák, felújítás energetikai szempontból ez jelentősnek mondható. Tehát számos programot tudnék mondani, akár számszerűsítve is, az elmúlt 7 éves zárásra készülve ezeket kollégáim kigyűjtették. Ez nagyjából 100 milliárd forintos fejlesztés. Én remélem és bízom benne, hogy ezek már meglátszanak a települések arculatán is, és hát a következő 7 évben is nagyjából 100 milliárd forinttal tervezhetünk. Na hát igen, ez lett volna az egyik kérdésem, hogy van erre valamilyen mérőszám, ami alapján meg tudják állapítani azt, hogy mondjuk 7 évvel ezelőtt honnan indultunk, és akkor most pedig hová jutottunk el? Van, tehát a statisztikai hivatal rendszeresen szolgáltat ilyen adatokat. Ugye ezek intézményi fejlesztések, és nem az emberek életminőségét jelentős mértékben befolyásolják, de nem kizárólagosan ezek befolyásolják, ez mindenki alapvetően a saját pénztárcáján, a saját családjának a költségvetésén méri el az életminőségének javítását. Persze az életminősége sokkal bonyolultabb, mint hogy pusztán csak a pénztárca alapján megállapíthatnánk, de azért jelentős mértékben hozzájárul. Az a megyében is azt gondolom elmondható, hogy az átlagbérek majd megduplázódtak, a minimálban is jelentősen, különösen, hogyha jövő évi emelést is veszük, akkor jelentős mértékben megduplázódott a minimálban is, hiszen azt mondhatjuk, hogy most annyi az átlagbér, illetve a minimálbér, mint az elmúlt időszakban elején az átlagbér volt. Tehát ez mondjuk ez 10 évet jelent. Persze infláció is volt nyilván, a legfejlettebb gazdaságokban is van. Az utóbbi évben ez jelentősebb mértékű, de hát azért 5% fölötti inflációt már talán is felejtettük, hogy volt ilyen. Sőt, a napokban hallottam, hogy a rendszerváltás környékén egy induló vállalkozás, amely akkor kezdte a tevékenységét, 35%-os kamatra vett fel hitelt. 35%-et, és elképzelhetetlen a fiatalabbaknak, de voltak ilyen kamatviszonyok is Magyarországon. Igen, és ehhez képest pedig vannak olyan banki kölcsönök, amelyek alacsonyabb kamattal rendelkeznek, mint most az infláció. Na mindegy, ez megint egy másik téma, de gondolom akkor a népesség megtartó ereje is azért eléggé erőteljesen nőtt ezeknek a településeknek. Jobban meggondolják a település lakói, hogy elköltözzenek-e vagy sem. Hát sok programmal igyekszünk ezért tenni. Nem csak intézményfejlesztésekkel, hanem például az identitásfejlesztési programunkkal, identitás megerősítő programunkkal, amikor azt igyekszünk tudatosítani a megye lakóiban, vagy a települések lakóiban, hogy nem biztos, hogy az a jövedelem, amit akár az ország más részeire költöznek, vagy nagy Isten Nyugat-Európába, az rögtön meg is látszik az életminőségükön, vagy a jövedelmi viszonyaikon, hiszen drágább a megélhetés, az albérlet, elszakadnak a családjuktól, másfajta életviszonyok közé kerülnek, tehát nem biztos, hogy érdemes most már, legalábbis remélem, hogy egyre kevésbé érdemes elköltözni ebből a megyéből, ezen dolgozunk. Beszélni fogunk még a topos forrásokról, de már akkor, hogyha a megyei identitás programot felhozta, akkor miről szól ez pontosan? Tehát mik voltak a tartalmai? Igen, az identitás egy nehezen körülragasztható fogalom. Hát alapvetően persze a hagyományápolás is jelenti ezt, hogy jól érezzük magunkat azon a településen, ahol születtünk, vagy ahová a sors kegyelme folytán elvetődtünk. Ismerjük annak a településnek a hagyományait, a kulturális gyökereit, és az biztos vagyok benne, hogy hozzájárul a gazdasági jólétéhez is egy adott településnek. Legalábbis az Európai Unió is ezt gondolja, hiszen elég bőkezően ad ilyenfajta programokra is. És ezek úgynevezett ESZÁS beavatkozások, az Európai Szociális Alapból származó támogatások, amelyet persze a magyar állam is kiegészít, ezt nem győzöm eleget hangsúlyozni, és az ERFÁS programok mellett ez a következő évben még inkább hangsúlyos lesz. Az ERFÁS azok a
infrastruktúrális programok, amelyek utat jelentenek, járdát jelentenek, községháza felújítást jelentenek, tehát ezek a következő 7 évben még jelentősebb, de is nagyobb kihívást jelentőek számunkra, hogy ezeket a forrásokat jól és sokszerűen költsük el. Persze minden polgármester, vagy majd minden polgármester kolléga szívesebben épít utat, fejleszt járdát, újít meg közintézményt, de hát az említett számokból is látszik, hogy ezeknek valamikor a végére fogunk jutni. És már nem ilyen felújításokon kell gondolkodnunk, hanem... Mármint a felújításoknak fogunk a végére jutni, vagy a pénzeknek fogunk a végére? A felújításoknak, hiszen persze jó. Folyamatosan kell a felújításokat végezni, hogyha felújítottuk egy intézményt 20 évvel, akkor azt fel kell újítani. De nincsen, nem lesz olyan fajta hát, probléma, hogy egy kastélyban működik még az óvoda, és nem annak épült, vagy a szociális otthon egy kúriában épült, vagy működik, és hát nyilvánvalóan nem ezekre a célokra épültek ezek az épületek. Tehát remélem, hogy a következő 7 éves fejlesztési ciklus végére az ilyenfajta infrastruktúrális gondoknak a végére jutunk. Viszont nagyon fontos, hogy egy településnek milyen az életminősége, a felújított bűvölődési átban milyen programok vannak, milyen közösségek működnek az adott településen, hiszen ezek jelentik az identitás fejlesztését, a helyi közösségek megerősítése talán a legjobb szívó szó, hogy mi is az az identitás tehát fejlesztő a program. Tehát a következő 7 éves uniós költségvetési ciklus végére érünk, akkor már azután ezekben kell gondolkodni végül. Így van. Én azt gondolom, persze a szükséges felújításokon túlmenően, vagy hogyha egy új csak az arányok lesznek mások. Így van. Tehát és ez már a következő 7 évre is igaz, hogy több SZ-s típusú beavatkozásunk lesz, mint RFA-s. Ez nem feltétlenül a mi döntésünk, hanem az Európai Uniós támogatási politikának a következménye is. No, beszéljünk akkor még a következő uniós költségvetési ciklus, bár akkor nagyjából érintettük, de a TOP plusz elnevezésű mennyiben lesz más, mint az előző? Hát leginkább ebben, tehát hogy több néhány milliárd forinttal, 4-5 milliárd forinttal több SZ-s típusú beavatkozást kell megvalósítanunk, ami a szociális hátránykompenzációt jelent, a roma lakossággal való kifejezett és szélirányos törődést jelenti. Az elmúlt 7 évben is volt ilyen jellegű programunk, persze az ágazati programok, a Máltai Szeretett Szolgálat, vagy a más civil szervezetek bonyolítottak le, ezek sokkal nagyobbak voltak a miénknél, de nekünk is volt ilyen programunk. De alapvetően a jól bejáratott eddigi programok, energetikai felújítások, bölcsődei, óvodai programok, munkaügyi paktum, pályázatunk az változatlanul futni fog, azzal a változtatással, hogy csak a megyei önkormányzatnak lesz úgynevezett kis paktumok, amelyek járási szintű beavatkozásokat jelentettek, azok most nem indulnak ebben a 7 évben, de újdonság, hogy belterületi útra is lehet pályázni, az előző 7 évben ez nem volt lehetőség, 4-5 számjegyű utakra lehetett pályázni, most belterületi utakra is lehet. Ha jól nem hiszem, 7 milliárd forint összeg, ez polgármester kollégáknak nagy segítséget jelent, a még hiányzó belterületi utak megerősítésére, vagy felújítására, vagy utak, új utak építésére, hiszen sok településen még ez is szükségszerű, akár Nyíregyházán is. De hát itt komoly kormányzati programok is vannak, Nyíregyháza 5 milliárd forintot kapott, ha jól emlékszem, a még földútjainak a leburkolására. És hát ezek mellett persze a határmenti együttműködési programok, illetve olyan kormányzati programok, amik nem feltétlenül a megye önkormányzatnak a hatáskörébe tartozott, de a megye jövője szempontjából nagyon fontosak, az északnyírségről is beszélhetnénk ott a vízpótlásról. Igen, remélem, hogy lesz még időnk beszélni róla. Igen, mikor indul el egyébként a TOP plusz program? Jelenleg hol tart? Elindult, 8 pályázati program meghirdetése is került már, tehát ezt a potenciális kedvezményezettek tudják, hogy a munkahogyi, mondjuk a munkahogyi paktumra csak a megyei kormányzat pályázhat, tehát azt január végig kell beadnunk az ilyen pályázatunkat, de elindult az Élhető Város program, amelyben a csapadékvizeknek az elvezetése is belekerül, de elindultak olyan programok, amelyek nagyon fontosak az önkormányzatok számára, tehát ezeket a polgármester kollégák már figyelik és tudják, tehát itt elsősorban az Élhető Városra
hívnám fel, illetve élhető településre, hiszen nem csak városok pályázhatnak, élhető település című programra hívnám fel a önkormányzatok figyelmét. Vállalkozások továbbra sem pályázhatnak, hanem továbbra is önkormányzatok, civil szervezetek, egyházak. Így van, így van, így van, így van. A TOP-nak a programjaira vállalkozások valóban nem pályázhatnak. Viszont akkor beszéljünk egy kicsikét erről a munkáltatói, munkahely megtartó pályázatokról. Itt miről szól a fáma, és hogyha jól tudom, akkor itt azért a vállalkozások becsapnak. Igaz. Tehát kivétel a munkahelyi paktum, amelyben persze ki vállalkozások elsősorban, sőt önkormányzati tulajdonú vállalkozásokat címzettek elsősorban. Ez azt jelenti, hogy olyan fajta programokat tudunk ebben az indítani, amelyek foglalkoztatóknak jelentenek bizonyos munkahelyi támogatásokat, képzési, átképzési, illetve közvetlen pénzügyi segítséget a továbbfoglalkoztatás ígéretével, meg ilyen kötelezettségével. 3 hónapig segít az állam, illetve ez a program a foglalkoztatásban, és azt jelenti fel a munkáltatótól, hogy további hónapokra is foglalkoztassa a dolgozókat, és aztán remélhetőleg a munkahely megtartás révén ezek az emberek továbbá is még a vállalkozásnál tudnak dolgozni. Az előző tapasztalatok sikeresek voltak? Nagyon élénk volt az érdeklődés a önkormányzatok, a vállalkozások vonatkozásában, tehát nagyon fontosak ezek a programok számunkra. Beszéljünk akkor a vízgazdálkodásról, amit ön is említett. Csak egy kicsikét bővebben, hogyha kérhetem, hiszen ha jól tudom, akkor ez hatalmas fejlődés, előrelépés lesz a megye életében. Tehát gyakorlatilag a klímája is megváltozhat a megyének. Igen, valóban van a megyei önkormányzatnak egy klímastratégiája, minden megyei önkormányzatnak ezt el kellett végezni, és ezt megelőzően is tudtunk róla, de ebből különösenképpen kijött, hogy az északnyírségben olyan a mikroklíma, amely a homokhátsághoz mérhető. Tehát erről sokat beszéltek az országos sajtóban is, és sikerült a homokhátsághoz felzárkóznunk ennek a programnak a végrehajtása során. Tehát Bács-Kiskun megyében van egy ilyen csapadékhiányos terület, illetve vízhiányos terület, ami sajnos az északnyírségben is komoly gondot okoz. Erre felfigyeltünk, én magam is, és nagyon fontos lett személyes eredményemnek is tartom, hogy még az E7 éves KEHOP programból sikerült 2,8 milliárd forintot ennek a megtervezésére, ennek a programnak a megtervezésére kormánydöntéssel szerezni. Ezt megelőzte egy 80 millió forintos koncepciótanulmány, amelyre aztán hivatkozva ezt a kormányzati döntést sikerült meghozni, illetve annak az eredményeit figyelembe véve. A program lényeg, hogy a Tiszából távvezeték segítségével juttatnánk a délnyírségben, Nyírbátor alá vizet, felszín fölötti vizet, és ezt ott a térségben csatornákon keresztül a gazdálkodók, illetve a lakosok rendelkezésére bocsátanánk. Ez egy összegszerűségében majd 100 milliárdos program, tehát a következő évtizedekre is meghatározza a térségnek a fejlődését. Csak hogy összehasonlítom, és a klímára is visszahatással lesz, tehát pozitívan hat a klímára is. Csak hogy az összeget egy kicsikét össze tudjuk hasonlítani, 100 milliárdos program a TOP plusz 150 milliárd, ami a megyére. Így van, esek, a Nyíregyházával együtt. Igen, és ez pedig 100 milliárdos program. Mint ahogy egyébként a megyében is, tehát a TOP forrásai 1/5-ét jelentették nagyjából az Európai Uniós forrásoknak, tehát sokkal több más ágazati programból és a kormányzati programokról, amit nem is beszéltünk, az autópálya építésekről és egyébekről. A záhonyi programról se feledkezzünk meg, az is már kormányzati döntésen alapul a záhonyi infrastruktúrának a gyökeres megújítása. Beszéljünk a határmenti együttműködésekről is, hiszen ha jól tudom, akkor etéren is aktív a megyei önkormányzat. Valóban 3 országgal vagyunk határosak, a Szlovákiát talán kevesen tudják, de ott is van 5 kilométeres határszakaszunk, tehát a magyar-szlovák, magyar-román és a ENI programokban, amelyek Ukrajnát célozzák meg, ugyancsak részt veszünk a döntéshozatalban, illetve a monitoringjában is. Következő 7 évre is vannak itt fejlesztési programjaink, de mondjuk az elmúlt 7 évben a kiragadott példát mondok, a Tiszába jutó nehézfém szennyezéstől kezdve, amely az Aktasztatinai sóbányából származhat, ottani programtól kezdve a Izidor nevű magyar-román határ mentén megvalósuló műemlékfelújítási programokig terjed ez a program együttes, és hát számos tervünk van a jövő évre is, jövő következő 7 éves fejlesztési ciklusra vonatkozóan is.
Köszönjük, hogy itt volt nálunk. Igen. Eddig tartott ma a 35 perc, legközelebb jövő hét hétfőn várjuk Önöket, addig is köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!